Ügyes az? Ügyes? Menj előrébb! Ja, nem tud! Menjetek előrébb! Laci! Laci! Menj előrébb! Kor! Laci! Menj előrébb a napirányban! Laci! Laci! Az elején nem kellett maradni! Nem volt bán! Gyere! Menj előrébb! Hova menj? Elférek át! Ja. Csinálj helyet! Már át tudsz jönni, csinálom! Nem? Gyakorlunk! Vigyázz, picit! Ez a legnagyobb lesz! Menjünk ide! Nyom neki! Alapjáraton! Ki van járva, már nem lehet. Elején mindent a bakhátat leszedni meg, amit Jaj, összenyomod. azt Azt én csúsztam le. Jaj, hát mondjuk... Én voltam az első szamurája. Gyere Balázs! Bazsi jobb, ha nem megy bele a vitorálba. Vagy átmegy. Belemegy. Legyen neki színe, mire odaérünk. Nehogy mászor miatt kelljen lemosni! Átment simán. Nem tettél bele diffizárat. Bazsi, jön a Bazsi. Bazsi, milyen te vagy, aki utána vagy. Jaj! Lökhárító. Nem sok van vissza. Nem sajnálj. A lökhárítóból sem. Hát, ennyi. Ne is erőtesse. Ne erőltesd! Hol az? Szabálytalan! Szabálytalan! Tolat! Nem, az új szabálytalan. Hogy ki kell... Tamás is belemegy nyugi. Várjál. Ne erőtesse, mond neki. Ahogy Balázs! Bali! Balázs! Roméről mennél! De jó néző ki! Hát levideózom. Melinda, ne töröld le! Nézd oda, mit csinál? Igen! De szép orrod van! Mint a Pinocchiónak! Mit csinálsz az emberre? Mindegy járő! Vazd meg, biztosan! Mi? Az az én ruhám mi? Rossz helyen volt az új az! Álljál félre, azt mondja, hogy Balázs! Hallod? Azért jó beszopadtál ide mindenkit! Hallod, valaki autó? Minket azt te húzogatni az uazzát, ez egy gyári autó! Sárgán jobban mutattál. De semmi gond! Nyári autó, nyári. Tomi, álljál félre, Vegyél lökhárítót rá! Bazsi! A lóerő nem hazudik! A lóerő! az uazon veszélyes! Jó van, oké.